vajon hogy kerültél te ide? Miért kerültél te ide? Tehát ugye ez úgy működik, hogy semmi nem véletlen, ami történik az emberrel. Tehát az életedben egyetlen egy véletlennel sem találkoztál. Oké, lehet, hogy te azt gondoltad, hogy véletlenek sorozata az életed, de ez nem így van. Semmi nem véletlen. Tehát az sem véletlen, hogy bármikor találkoztál velem, közvetlenül vagy közvetve, az mindegy. Oké? Tehát, hogy találkoztál a Nyílt Akadémiával, vagy Szedlacsik Miklós előadásaival, jó? Ugyanarról beszélek egyébként. Ez nem véletlen. Magyarul ide küldtek. Úgy intézték, hogy találkozz velem. Ha nem intézték volna így, te nem találkoztál volna még velem. Világos ez? Tehát úgy intézték, hogy itt legyél. Ami annyit jelent, hogy lehetőséget biztosítottak számodra, hogy megismerd, hogy itt mi mit csinálunk. Én egyébként csak annyit mondok, hogy korszakalkotó dolgot, de hát mindegy. Oké? Lehet, hogy te ezt még nem fogtad föl, de akkor is ezt csináljuk. Korszakalkotó dolgot. Tehát a világtörténelemben ehhez fogható nem volt még eddig. Világos ez? Ezt csak úgy mondanám. Tehát a történelemben, az írott történelmünkben ehhez fogható dolog még nem volt. És akkor nézzük tovább. Eléggé korszakalkotó. Tehát ide küldtek, de mivel szabad akarat van, ezáltal a te döntésed, hogy te mit döntesz. Érted? Te döntésed az, hogy tanuló leszel vagy sem, te döntésed az, hogy szervezel vagy sem, használod-e a tanultakat vagy sem, ez mind a te döntésed. Oké? Hiszen eddig is az életedben megnézed, eléd kerültek a dolgok, te éltél vele vagy nem éltél, nem másnak a döntése volt, hanem a tiéd. Ha valaki felvett egy hitelt, az is az ő döntése volt és nem másé. Világos ez? Senkit nem kergettek bunkós bottal, hogy felvegye a hitelt. Oké? Csak egy dolgot mondok. Tehát ez mind-mind szabad akarat. Tehát lehetőséget biztosítanak a fentiek, és te élsz vele vagy nem élsz, az a te dolgod. Na most miért biztosítanak lehetőséget? Ez a lényeg. Nagyon egyszerű, mert minek biztosítanának egy olyannak lehetőséget, akiről azt gondolják, hogy ő olyan egy semmire kellő, hogy ő belőle úgyse lesz sose tanító. Érted? Olyat nem fognak ide küldeni. Nyilván csak olyat, hogy felmérik a képességeidet, hiszen tudják fogantatásodtól, hogy milyen képességeid alakultak ki. Felmérik a képességed és azt mondják, hogy oké, ő neki van lehetősége arra, hogy bekerülhessen azok köré, akik átadják a tudást a többieknek. Világos ez? De onnantól kezdve szabad akarat. Hogy te mit gondolsz majd magadról, meg mit gondolsz a jövődről, az már te dolgod. Világos ez? Tehát magyarul ők bíznak benne, hogy képes vagy rá, de hogy te mennyire bízol magadba, az már más kérdés. Érthető? Tehát semmit nem kapsz olyan dolgot az életedben, ezt jó, ha tudod, egyetlen olyan lehet, amit kaphatsz, amikor nem éled túl. Oké? Semmi olyan dolgot nem kapsz, amit nem tudnál megoldani. Világos ez? Csak te nem hiszed magadról, hogy képes vagy megoldani. Ez a különbség. Miért? Mert azt a döntést hozod magadról, hogy te nem vagy képes megoldani. Ennyi. Tehát az életedben soha nem is kaptál olyan dolgot, amit ne tudtál volna megoldani. Világos ez? És nincs más választási lehetőség, nincs más alternatíva ebben. Ez így működik és kész. Világos ez? Csak olyan dolgot kapsz, amit képes lennél megoldani, csak te úgy döntöttél, hogy nem vagy képes megoldani. Érthető ez? És tudod miért döntöttél így? Ennek is megvan az oka. A negatív történéseid miatt, amit hagyod, hogy a jelenben befolyásoljon. Világos ez? Tehát a múlt negatív történései miatt hagyod, hogy a jelenben befolyásoljon. Oké?
Na most tehát az ember képes bármit ami elé jön megoldani, világos ez? Tehát semmi olyat nem kaptál amit ne tudtál volna megoldani. Mondom, egy ilyen eset van, az a halál kérdése, jó? Ez az egy. De hát mivel ugye hallgatsz engem, ezért még ez a helyzet nem következett be. Na szóval van itt egy másik időpont, 2026-ig tehát, ez érdekes módon még a koronavírussal kapcsolatos dolgokban is hallani ezt a 2025 év vége, 2026-tól már jó világ jön, stb. Ilyeneket, érted? Furcsa, na mindegy, nem is ez a lényeg, de ott is van. És tehát tanítani az aranykorba jutókat, tanítani. Azt tudod mit jelent, hogy valaki képes arra, hogy tanítsa az embereket? Tehát az képes tanítani az embereket, aki képes vezetni az embereket. Világos ez? Na most, de minden ember képes vezetni az embereket, mert van egyese. Mert 1900, tehát egyessel kezdődik a születési dátumod. Onnantól kezdve a képességet megkaptad, mert az egyes szám a számmisztikában, a születési dátumodban az a vezetői képesség. Világos ez? És mivel te nem 2000-től születtél, hanem 1900-ban születtél, 1900 valamikor, érted? Ezáltal ugye egyessel kezdődik a számod, ami azt jelenti, hogy megkaptad a születési energiáddal, születésednél fogva azt az energiát, ami az emberek vezetéséhez kell, és pont. Oké? Okay? Onnantól kezdve, ha valaki tud vezetni embereket, akkor tud tanítani is embereket. Érthető ez? Tehát ez a kettő, ez teljes egészében összefügg, és ez nem lehet külön választani. Oké? Okay? No, akkor nézzük tovább. Az nem azt jelenti, hogy jól is csinálja, csak azt jelenti, hogy tud. Érted? Vagy tudna, ha akarna. Érthető? Mert az emberek, sőt az emberiség számára csak egyetlen lehetőség van, a lelki fejlődés. Mit jelent az, hogy egyetlen lehetőség? Miért nincs másik? Mert lejárt az újkor 2035-tel, 5-tel lejár. Világos ez? És onnantól kezdve, aki nem kerül be az aranykorba, az erre a bolygóra még egyszer nem fog leszületni. Világos? Lehet másik bolygóra születni, van még egy, már meg van csinálva, addig nem is volt ez a téma felvetve, míg nem volt kész az a bolygó, ez a másik bolygó, de lehet születni. Kín az új univerzum szélén, Földhöz hasonló bolygó, kőkorszaki körülmények közé indulva. Jó? Lehet oda születgetni. Tehát ez a bolygó már túl bent van az univerzumban, és nagyon nem jó a negatív energiánk tehát az univerzum ezen részéhez. Nagyon nem jó. Oké? Okay? Tehát ha nem változtatja meg az emberiség az energiáját pozitívvá, akkor innen ki van elbrudalva. Világos ez? Ez tudod olyan, mint mikor a lumpen elemeket költöztetik a belvárosból valóva Susnyásba. Tudod? Na, hát ez most ugyanez az univerzumra nézve. Oké? Okay? És a Földre nézve természetesen. Na ezért van még egy kis időnk, tehát gyorsan kellene tenni a dolgunkat, mert az idő fogy. Csak úgy mondanám. Jó? Mert már előkészülünk, hogy 2035-ben aranykor lehessen. Tehát az aranykorról annyit, hogy az elnyomásmentes korszak, hol nincsenek elnyomók. Érted? És gondold végig most, ha egy olyan korszak lenne, ahol nem lenne elnyomás. Mennyivel boldogabbak lennének az emberek?
És miért van elnyomás? Tudjátok miért kell elnyomásnak menni? Nagyon egyszerű, hogy megtanuld a rosszat, és megtanulj éles különbséget tenni a rossz és a jó között. Világos ez? És ne akar rosszat tenni, és ehhez kellenek az elnyomók, hogy megélje az ember a rosszat.